Na, hello, hello! Sziasztok! Újság! Újra itt, újra Hogwarts Legacy, újra Harry Potter. Ja, ez most egy késő esti banzai lesz. Azt se tudom, hol tartottunk. Rég volt már. Nem tudom, hol hagytuk abba. Annyit tudok innen puskázni, hogy egy átkunk megvan. Annyi megvan. Meg ahogy most áll a karakterünk, az ja. Csináltunk egy mellék fun küldit. Most nagyon fun volt. Szia, Gabi. Rájöttem az időzítőnek a problémájára. Nagyon-nagyon-nagyon bonyolult dolog volt. Egy dolgot kellett még módosítani az egészen. Aztán majd megnézzük, hogy kevesebb, mint 20 perc, de 20 perc múlva mit fog mondani a mi kis chatbot barátunk. Majd meglátjuk. Na, akkor ja, hát igen. De kicsit sötét a kép. Ugye, kicsit sötét van. De hát ezt egy új dologgal már tudjuk is orvosolni. Még hozzá magic. Very, very interesting magic. Mindenkinek ilyenje van, de én nagyon élvezem ezt a kis kicsikét. Nagyon tetszik. Szerintem kellő fényt biztosít így számunkra, de majd megnézzük a következő skinbe. De itt szemből szerintem fajn. Jó. Na, mindegy, belevágunk, haladjunk ezzel a témával. És jön a másik varázslat számomra. Fölrúgtam mindent. Remek, nagyon jó. Mindent fölrúgtam, ami itt volt a lábamnál. Szokásos téma van ebből. Szóval. Hát az nem, hát az. Így szerintem ez így a kúrós lámpa. Ezt mondanám én, de ez az én véleményem. Bár ja. Ez is elég beteg. De nem így fogunk menni. Na, hát a chatbot az úgy látom nem jött el. Nagyon jó. De eljött. Jól van, az működik. Meg még a like van, Gabi, a többit azt kitöröltem, most nem írtam újakat. Majd ezt szerintem úgy rendeznünk kell, hogy kell találni ilyen globált, hogy az mindenre jó legyen, meg majd írunk specifikus dolgokat. Na,
Nézzük a játékot már. Hát jó. Na, akkor jön a... A lábamat is sikeresen bevágtam. Nagyon kéne az új asztal is, majd idővel az is meg lesz. Kicsit korlátolt a hely. Na, game. Abban a pillanatban, hello, sziasztok, minden is. És akkor szerintem mérjük fel a dolgokat. Majd Gabi szólsz a hanggal kapcsolatban. Hogy állunk? Szia Máté, hello! Egybe mindenki hazaért, csodálatos. Én még próbálom összeszedni magamat, hogy hol tartottunk. Mert halvány lila pingom sincs. Igen, hát vannak itt ilyen mellékküldetések. Az biztos. Van az alohamórás. Jó, vannak itten. Igen, hát lehet menni a következő kihívásra. Hát szerintem nem oda fogunk menni. Nem állítottam belőle, csak pif, benyomtam. Nem készültem. Nem lett készülés. Csodálatos. Így talán. Nem volt értesítő. Nem állítottam be. Most majd holnap már lesz értesítő is. Na. Bocsánat. Hát még a kép, még vitatkoztam, hogy meg tudja csinálni az új barátom. Nem állítottam belőle a live. Csak lett a live. Hát bízunk benne, hogy ez miatt most itt nem lesz érvágás. Végig. Kedves tőletek, nagyon kedves. De, na. Próbálom fölvenni a tempót ezzel a játékkal. Amióta ez a játék volt, azért már volt egy pár másik játék, aztán újra vissza kell ehhez a csodálatossághoz szokni. Dikkel kéne beszélni. Hát én barátomnak üzenem, a like ingyen van. Szólok. Na. Deke would like to talk with you when you have a moment. Mondja, Dick. Hello, Deke. Professor Weasley said you wanted to tell me more about the loom. Hello. Yes, about that. Milyen a hang, mert az én fülemet az kivágja. Remekül meg fogok őket ülni. Seems the room thinks you need more space for your beasts. As Deke was saying, he's had a thought. Now, Deke knows how you can test the item of clothing that you enhanced in the enchanted loom. And perhaps help an old friend in the process. What do you mean?
A house elf named Tobbs works for his master, retrieving leech juice in a cave near Hogwarts. Tobbs' master doesn't let him leave the cave, and Deke knows the cave is infested with spiders. That sounds awful. It is. Deke hasn't heard from his friend for a while now. As the item you wove in the loom has an enchantment that might be useful, Deke thought you could test it whilst checking on Tobbs. I understand. Leave it to me, Deke. I'll find Tobbs for you. Oh, thank you. Please let Deke know what you learn about Deke's old friend. Elvileg ment. Elvileg. Na. Hova megyünk? Mit csinálunk? Oda megyünk. És van a közelben. Húha. Milyen küldik vannak ott, mint te? Dorothy, mit tudom én? Ajjajajajaj. Nagyon vissza kell ide rázódni. I should investigate. Kiabálja. Te is kiabálja. Ki kiabált? Kis... Azt is látjátok, hogy az a szerencsétlen állat beszorult a kőbe? Ez már nem az első ilyen hiba a játékban. This must be Tobbs's cave. I suppose I should head inside. Na, hát... ja... Ennek nagyon örülök, hogy használhatok tűzképességet, ami rohadtul nincsen beállítva. Ennek mindenki nagyon tud most örülni. Hát igen. Igen. Ilyen is kell vele, persze, hogy ne kéne. Ő kell nekem. Confringo! Tobbs's master is awful. Tobbs? Tobbs? Deke sent me. Javult a hangáborom. Aha. Protego! Levioso! Defendo! Bepánikoltam. Örülök, hogy ebben a játékban megint máshogy vannak a gombkiosztások. Hú. Jó dolog egyszer ennyi játékkal játszani, mert mindenhol más, ahogy vannak a dolgok. Azt a kutyafáját!
Tűrtöztesse magát hangerő. Atya úristen, hogy ez ennyire hangos. Hát hova vegyem mic-be? Igen, a karakterhangja is rohadt hangos volt. A dialógok is. Elméletileg ez a hangerő titeket nem befolyásol. Ez csak a fülesnek a beállításai. Nem tudom ezt, hogy csinálja, de elvileg így működik. És a többi Looks as if Tobbs was here some time ago. Ó, de jó. He must have headed deeper into the cave. Protego! Stupid one! Stupid one! Confringo! Jó. Asze! Levioso! Defender! Nem is hiszem, hogy van hely az inventoryban. Micsoda meglepő események vannak. Defender! Örülnék neki, nem a távolabbit bántanám. Levioso! A Crucio az még mindig olyan hangos, hogy azt nem tudom elmondani. Jaj, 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 jaj! Tudtam, hát. Protego! Stupid one! Stupid one! Not my fault you're a deadly great spider. Defender! Ó. Protego! Stupid one! Stupid one! Oké. Annyira nem megy rosszul a buli. Volt ez már rosszabb is. Amúgy annyira nincs bajom a pókokkal, de az ilyen kiskutya méretű pókok az azért nem tesznek jót az én idegrendszeremnek. Ezeket úgy nem tudom élvezni. Gabi, mit mondasz a fényre? Azt, hogy Defender! azon kívül, hogy Defender! hát nem téged akartalak. Levioso! Levioso! Defender! That didn't sound particularly reassuring. Confringo! Kész, jó állunk. Szűkebb és pókusabb helyre nem tudunk menni. Oj. Boss jellegű az épület. Ott is van. Hello. Ezt láttad már?
Hát igen, azt elkiabáltam, hogy jó megy. Annyira nem megy jól. Nagyon nem megy jól. Sokan vannak. Ó, hogy nyaldos meg. Nyugodjál már meg! Mi van, meghaltam? Nem, de jó úton vagyok. Oh. Hát igen, elkiabáltam, hogy jól megy, de lehetett volna rosszabb is. Hát megcsikart. Picit. Egy picit. De nem baj. Nem akarok oda menni. Hogy most se Harry? Hát megvan Tops. Hát nem érte túl a dolgokat. Poor Tops. Left here alone with the spiders. Hát megcsikarta a pók. Ez most nem. Elfogyott a healing potia. Kapta. Szegény. Most nem lehetett szép alá. Nagy loot. Hát ez lehetséges volt. That table looks familiar. Seems I'm back Kijutottunk. Hát akkor meg volt az első kalandunk. Gondolom az lesz a küldi, hogy el kell mennünk. Le kell jelentenünk a dolgot. Ó, de kéne egy szék. Gáz. Azt-e! Hát ez... Állítson már magán fiatalember már. Azt a...
Megjött a fogadóbizottság is. Revelio. Oké. Na. Hogy állunk? Jó lesz már az az új monitor is. Igen. Dicknek le kell jelentenünk a dolgot. Hát eszembe jutott. Igen, ezt kerestük. De nem volt meg. Na se baj. Hát levezetésképpen nyomunk egy kis repülőversenyt. Jó. Nyomjuk egy repülőversenyt, ne vessetek egy jót. Az annyira nem adja. És akkor a repülőverseny után megnézzük a lootokat, mit szereztünk. Megpillantjuk. Igen, mert úgyis, hogyha díjhez megyünk, akkor ott van a kis könyv, amivel föl tudjuk fedezni az új cuccokat, jó? Oké. Jó. Kontrolleres versenyzés lesz. Forma 1 már rég volt. Szóval ez vicces lesz. Mondjuk az első még annyira nem, de... If it isn't Slytherin's newest broom talent. Na, itt van nagyképű Hello, kisasszony. Melda. Albie Weeks sent me. Did he now? Still tinkering with his broom upgrade, no doubt. I tried to help him once. He nitpicked my flying technique, and that was the end of that. The nerve. Why is he roping you into his broom testing silliness? You've barely started flying from what I know. Caught wind of you showing off in flying class with Clopton. Úgy tűnik, mint a Seems föltékeny someone's jealous lennél. of my skills on a broom. Me? Slytherin Quidditch captain. Jealous of you? Everyone knows that class is only for Quidditch beginners, kapitány a trouble makers and kisasszony, bumbling értitek? baboons. But for some reason, now people think you're competition. I can't be having that. Perhaps I nagyba am van. competition. You can't be what passes for Slytherin these days. Ragged old hat's dropping its standards. Jó, hogy nézem, azért Enough of voltak this. laggok. Only one way to find out who's the better flyer. I hold one of the fastest times on this course. Let's see if you can beat it. Slytherin versus Slytherin. Actually, why not? I can beat your record. I'm so looking forward to seeing you lose. Működik még? Did it? Á! Now that's more like it. Az gyönyörű volt. Azt tanítani kéne. Hát azért meg kell hagyni, jól néz ki. Mondjuk azért megállítanának most, hogy fújjak egy varázsszondát,
Az lehet bejelezne. Oh! Did it? Aha! Brilliant! Egy volt. Szia, aludj jó. Jó pihenést. That's not... You must have cheated, you... Ugh! Fine. You won. Don't think this is over. You can't determine skill from one single trial. Surely my win means something. You're not terrible, but you're still going to have to prove yourself if you want to earn my respect. Challenge accepted then. Perhaps you have what it takes after all. We shall see. But don't get your hopes up. The next course near Irondale offers a much tougher challenge. You can try to prepare by racing this course again. Just check in at the podium, where the leaderboard is. You can check your time and start the race. We'll see next time if your win here was more than just a fluke. Whilst on an errand for Albie Weeks. És így megyünk. Hanem... Bemegyünk egyből. Igen, és a szükségszobája. Jó. Oké. Na, hol vagy, Dick? Hoztam a rossz híreket is, I'm barátom. back from the cave, Deke. Wonderful. Deke hopes you gave Deke's best to Tobbs. I'm sorry to tell you this, Deke, but Tobbs is gone. It seems he was unable to avoid the spiders in the end. Oh my. Deke was afraid of this, alone in that cave for so long. Oh, poor Tobbs. Deke and Tobbs once shared the same master. When he died, we were separated. Deke always wished Tobbs had been sent to Hogwarts too. Deke feels lucky to serve such kind witches and wizards like you. Deke will miss his friend dearly, and will raise a glass to him with a heavy heart. I'm truly sorry about your friend, Deke. Thank you. You are very kind. Deke could use some time alone to think, if that's all right. Na, nézzük a cuccokat. Secondary kesztyű. Oké. Nézzük, ez hogy néz ki a gyakorlatban. Az nagyon jónak néz ki, így. Sőt. Abban a pillanatban csere van. Hát azt tüntetjük is el. Igen. Igen, igen. Így, nézzük, szemüveg, abból nincsen jobb. Ebből sincsen jobb. Ez se jobb. És itt az epic. Nem. Nem. Jó.
Lassít ezt a kést. Igen. Defenszet kapunk rá. Nézzük a trét. Leszáll a szintű, szóval erre már... Hát elég sok minden kéne még. Na mindegy. Akkor... Igen... Pucridra még mindig nincs pénzünk. Jó van, menjünk. Kettes kihívás. You would be wise not to underestimate this student. Their aptitude for magic is beyond anything I've ever seen, and I've been teaching a long time. It is a joy to have such a student. It can be. There you are. I received your owl. I was able to speak with Lodgok, the goblin I mentioned before. What did you learn? He and Ranrock were close once, but they had a falling out. You believe he can be trusted? I believe he's trustworthy, yes. He seems sincere, and Serona Ryan trusts him. Very well. Supposing he can be trusted, will he help us get to Ranrock? I retrieved a stolen helm. He hopes to return to Ranrock in order to regain his confidence. You have been busy. Let's hope your efforts result in our learning something about Ranrock's plans. Lodgok did mention that Ranrock is searching for something, but he couldn't say what. Perhaps that helm will yield some answers. Ranrock is searching for something. I feared as much. I've heard an unusual amount of activity, goblins and wizards, I surmise, when visiting my portrait at my castle. Rookwood Castle? My former residence, yes. That castle is also the location of your next trial. I'm sorry to tell you that Victor Rookwood, evidently your descendant, is a dark wizard in league with Ranrock. My descendant? A dark wizard? I'm afraid we've no time to waste. Despite the obstacles that clearly await you, you must get to Rookwood Castle immediately. Not only is it the location of the next trial, it is home to a source of power that would be devastating in the wrong hands. I do wish we had the luxury of time. However, I do not doubt your abilities. Find my portrait there as soon as you can. Very well, sir. I'm on my way. Best of luck. Na most No time to waste. I'll meet you at Rookwood Castle. na mindegy, elmondtuk a ősi varázslónak, hogy hát amúgy a leszármazottad átállt a sötét oldalra. Azt ez annyira nem tetszett neki. Örültem volna, csak bejelölöd. Ja. Értem. De nem tudom még menni. Rookwood kastélyhoz kell menni, de ezt most annyira nem vágom. Adjuk a seprűst küldit. Egyelőre, aztán addig még így meglátjuk, hogy mit hoz a sors számunkra.
majd meglátjuk. Deja vu van. When you find a good opportunity, why perceive it with both hands? You're back! With something to report, I hope? Szevasz, informatikus. Mr. Weeks, I was able to set a record on my broom. Incredible! Miss Ray's must have been shocked. Tell me, how was the broom? A little turbulent, and it's wanting for a bit of speed, but it fared well enough. I will say that it tended to drift a bit to the left on certain turns. Heard a slight swoosh when I dipped. Oh, thank you. That's precisely what I needed to know. Drifted, eh? I shall get to work immediately. Even the naysayers will be forced to admit that my work's had potential all along. I'm excited to hear more. I have a very good feeling about this upgrade. I guarantee you'll be pleased. Expect to hear from me soon. How to address the issue of altitude as it relates to speed? Jó. Thanks for stopping by. Hope to see you Hát again. elmondtuk neki, hogy ment a cseprű dolog. Hát, hogy itt-ott vannak hibái, meg tattarattará, úgy lefikáztuk az egészet. Jó, és akkor megjelent a rokódos. De... ha már itt vagyunk, akkor... beszéljünk a fiú-lánnyal. Hello again. I've got spectacular news. The broom upgrade's ready. Stop by the shop when you can. Hát, hogy ott is be lehetett volna menni. Ez biztos. I had the courage to go into the forest. Pardon me, but were you saying something? Oh, hello. Talking to myself. I'm Clementine, Willardsey, charmed. I was musing on the precious butterflies I see near the edge of the forest. Whenever I come near, they fly off into it. When I was at Hogwarts, we truly were forbidden from entering the forest. Told horrible stories about it, and I've had an irrationally intense fear of it ever since. It's silly, but I'm insatiably curious as to where the butterflies go in the forest. You couldn't possibly find out, could you? You want me to follow the butterflies? Persze. I do, yes, if you wouldn't mind. Very well. If I have time, I shall see where they lead. Ez Oh, how komoly. kind. Students these days have so much more courage than I ever did. You can usually find me right around here. I hope to see you soon. Pillangókat kell keresni. Don't forget, the És butterflies követnünk. always seem to be on the fringes of the forbidden forest. Good Jó. luck. Na, Hello, sir. mondjad I haverom. received your owl. How are you? Hello, my friend. Did you ever find Lodgok? Beszéltem I vele. did, thank you. We had a good conversation. He sends you his best. Glad to hear it. I A shan't jobbakat ask for küldi details of magának. your little chat. Önnek, And I'll refrain hölgyem, from telling you to be uram. careful yet again. But Nem I hope you tudom. will be. Whatever your plans. Of course. Your owl mentioned you're needing my help with something? I do. I thought you might be just the person to do a favour for my friend Dorothy Sprottle in Upper Hogsfield. I don't believe I've met Mrs. Sprottle. She's lovely. Her late husband Aidan was a friend of my father's. In fact, I'd stay with Dot and Aidan the summers I waited tables here as a student. I've seen her a few times since Aidan passed, but the pub's been so busy lately, I've not been as attentive as I'd have liked. I wonder if you might pop in and see her. She may need some help collecting ingredients for her supply of Wiggenweld potion. And you could retrieve something of mine in the process. A box, full of old letters and such. Persze. I'll try to go and see her when I can. It would mean the world to me.
And to Dorothy. Aiden was bringing the box of letters to me when he was taken ill. Dot can tell you where he might have dropped it. You'll find the hamlet just north of Hogsmeade. Please do Itt give még Dot van my love. valami küldi. Ez csak meg itt az emeleten mutat valamit. Igen, erre megyek. Igen. Ez kint van? Hát ott kint van. Oh. Fix him. That charm grinder. Lapocska, várjál, lapocska. Lapocska. Gyere csak ide. Kell az XP. Mondja, uram. Is everything all right? How kind of you to ask. The name's Ackley Barnes. And no, it is not. I'm plotting a sort of revenge against my ex-business partner, a conniving fiend by the name of Alfred Lawley. He cut me out of our herbology supply business just as we were getting started. Said I was too volatile to work with. I'll show him volatile. That must have been frustrating for you. Yes, it was. Terribly. I'm simply passionate about my work. Supercilious fool. He's passionate about things too, as I intend to remind him by relieving him of his prized possession. A venomous tentacula he's grown from a seedling that was to be the keystone of our business venture. I can't get anywhere near it with Ruth Singer watching me like an augury. Lawley's doing, no doubt. But no one would suspect a student. How would you feel about committing some grand plant larceny? I'll get the venomous tentacula for you. Marvelous. I know a fellow seeker of justice when I see one. Take as many herbology supplies as you like while you're in his cellar. All I ask is that you bring me the venomous tentacula. Remember, I just need that venomous tentacula. Seems I need to find Mr. Lawley's cellar. This must be it. This must be the cellar. How to find that venomous tentacula? Better not let Mr. Lawley see me. Nem, no. No. Basz meg. Aloha Mora. Óhe! Mindig nem vették ki a játékból? Where is that venomous tentacula? Ott volt, én már láttam. Most... Persze. Az?
Az érdekesen halt meg. Revelio. Now that I have the venomous tentacula, I should return to Mr. Barnes. Confringo! Revelio. Most erre úgy nem igazán akarok semmit sem mondani. Véna. Létrán kellett volna átfutni, de Harry, ez nem sikerült most. Vissza kell térni. Hol van a bácsi? Amarra van. Jó. Hát a nagy kihívásról nem fogom most neki kezdeni igazából. Azt megmondom, meg ez hosszú stream se lesz, mert azt annyira én nem gondoltam át, hogy így ez most így ilyen hosszú lesz. Egyetlen egy okból kifolyólag. Na. Lesz ez jobb is, meg hosszabb is, de ez most nem lesz egy hosszú stream. Revelio. Mondjuk azért ez a rész ez eléggé aktív volt. 21-esek lettünk, 21-es szint. Figyelj, itt van a gazad. I have that venomous tentacula. Wish I could see Lawley's face when he realizes his prized possession is gone. Let's see who's volatile now. Well done. I'll take it off your hands now. Of course. Glad to hand it over, frankly. I shall make an ocean of galleons, and Lawley's business will be sunk. Here's a little something for your next trip to Zonko's. Oh, to see the look on Lawley's face the next time he wanders down to his cellar. Kaptunk egy kesztyű transzmagot. Igen. Nézzük még meg egy kis küldit. Jó van, nézzük meg a pillangókat, még bele fog férni. Bőrön bele fog férni. Jó, úgyhogy nem férne bele. Keressünk pillangókat. Érted? There they are. Pillangó. He wasn't making it up. Well, we've come this far. Arra kell menni. Pont arra. Egy v 1-ben jók vagyunk. 1v1-ben nagyon jók vagyunk. Hova lettek a pillangók? Hova lettek a pillangók? Arra kellett menni. Elvesztettem a pillangókat. Ja, nem, várjál.
Ott vannak pillangók. Well. Look what we have here. Fogalmam sincs, mit kaptunk. De nem bírtam kivenni a kis képből, hogy mit kaptunk. Én nem tudom. Igen, ezzel vissza kéne mennünk. Majd megnézem. Jó. Mi? Ja. Meg kéne menni az időfejlesztni. Ezt fogom megnézni. Az anyja nem izgat. Nézzük még meg ezt. Lássuk. Oda megyünk. Nagyon jó. Azért örülök neki, mert oda tudunk gyors utazni. Hogsfield. Now, where to find Mrs. Sprottle? Na. Bardo Beaumont should have returned by now. Had by dark wizards he was. Hello, Mrs. Jó lány küldött. Actually, Sirona Ryan asked if I'd come and see you. Oh, dear Sirona, a gem. Has been for as long as I've known her. She thought you might need help Hallott collecting már. ingredients for your Wiggenweld potion. And she's correct. My darling Aiden used to collect hawklumps for me. Since he died, my supply has dwindled. I'm sorry for your loss, Mrs. Sprottle. Oh, thank you. Love of my life. A bit lost without him. If you wouldn't mind gathering some hawklumps for me, I'd be happy to compensate you for your time. I can certainly try and find some for you. That would be wonderful. Érdekes I'm volt. worried about the travelling vendors and would love to get them more Wiggenweld potion. Sirona also mentioned that Mr. Sprottle was bringing her a box of letters when he fell ill. Indeed he was. I'd almost forgotten. I stumbled upon it just before Aiden died. He was hoping to go through it with Sirona over a butterbeer or two. Those two were always like two bowtruckles in a branch. Aiden took ill when he was collecting hawklumps on his way to see her. He made it home, but I fear he dropped the box in the cavern. The cavern is in the hills just southwest of our hamlet. You can gather hawklumps and collect the box of letters there. Thank you, Mrs. Sprottle. Thank you. I'll be here if you are able to collect those hawklumps. I and the vendors I help would greatly appreciate it. Shane Bardolph thought dark magic was the answer. I reckon Rookwood's played a hand in his disappearance. Hát fiúk, lányok, igazából onnan, hogy mondtam, ez egy rövid stream lesz. Ez egy rövid lett. De lesz ennél hosszabb is. De most ennyi fért bele az én keretembe, időbe. Sajnos, sajnálom. De reméljük a holnapi nap az lesz és hosszabb lesz. De aki itt volt, annak nagyon szépen köszönöm.